Csöngő, azt gondolom arra van, nem? Hogyha eladtunk valamit, akkor csöngetünk. Akkor így meg lehet zavarni a népet, hogy... Nálam már negyedik eladás van. Most a bolha piacozást fogjuk ajánlani nektek, mint program. Ez elsősorban egy városi program, Megyesi Balázs művészettörténésszel, műtárgy szakértővel. Most itt vagyunk az egyik legnagyobb budapesti piacnál, az Ecseri úti piacnál, és elmondjuk, hogy miért jó bolha piacozni. Ő nagyon régi piacos. Javítanám, nem az Ecseri úton van a piac, ez egy nagyon fontos dolog, hanem a Nagykőrösi út 156, csak Ecseri piac a neve. Mert elköltözött, mert valaha akkor egy kis bolha piac történet, bizony, valaha az Ecseri úton volt. Szóval a címet ne roncsátok el. Mikor érdemes bolha piacra járni? Melyik napokon? Szombat a főnap, szombat reggel 6 órától nyitva a piac, de úgy gondolom, ha valaki nagyon-nagyon csipás és 8-kor ér ide, vagy akár 10-kor ér ide, akkor is lehet találni csodákat. Lángos mindig van. Lángos mindig van. Mit számítanak itt az idősávok? Én olyat is hallottam, hogy 5-kor kezdenek el az árusok kipakolni, és van, aki 5-re jön ide, és pár óra múlva már a harmadik eladónál van ugyanez a tárgy. Hát az egész piacozásnak Európában megvan ez a ritmusa, hogy minél korábban kezd fel, minél jobban ott vagy, minél jobban megcsípetted ér, annál nagyobb csodákra lehetsz. Amúgy ez nem így van, mert tényleg van egy sáv, ami a hajnalban történik, zseblámpákkal, összefagyott kézzel, utána pedig jön egy 8 órási sáv, és van ez a 10 órási laza, lángosozós idővalló. Mi most a 10 órási sávban vagyunk, ilyenkor is nagyon sokan vannak, tehát nem maradsz le semmiről. Megmutatjuk, hogy milyen hangulata van ennek a legpatinásabb budapesti bolhapiacnak. Gyertek! Szuper lesz! Egyél egy kabátot! Miért érdemes bolhapiacra járni? Mit találott az ember? A bolhapiacnak megvan tényleg ez a kincskeresés élménye. Itt mindenféle korszak, mindenféle tárgykultúrából találsz valamit, kicsit ütöttet, kopottat, de megtalálhatod tényleg a csodát. Tehát a bolhapiacnak szerintem van egy olyan íze, amit ha egyszer megérzel, akkor az úgy visz magával, egész Európán keresztül. Mondjuk ez például nekem nagyon tetszik most. Ha valaki azt mondja, hogy ő pár ezer forintos tétellel szeretne vásárolni, az is talál magának kis pici szerintem dolgokat? Abszolút, tehát 101 olyan kis doboz van, olyan a műtyűrök, amiket turkál az ember, pár száz forintért kap valamit, eszik egy lángost, megint turkál valamit, tehát ez egy program. Ez egy szombati, nagyon jó program az Ecseri. Te egész Európát bejártad már, és mai napig mész külföldre. Összehasonlítva a külföldi bolhapiacokkal, milyen minőségű az ecseri piac? Itt is lehet nagy minőséget találni. Tehát több milliós műtárgyat is vettem már az ecseri piacon. Ja, nem is arra gondoltam, hogy a legdrágább cuccok, hanem a sokféleségre. Vagy arra, nagyon hogy, sokszínű. mert hogyan találkozunk a múltunkkal valóban. Európa közepén vagyunk, és ez egy tényleg egy nagyon-nagyon mix dolog. Ide nem csak magyarországi kereskedők jönnek, hanem külföldiek is jönnek. Hozzák a külföldi árujukat sokszor, cserekereskedelem folyik. Tehát simán lehet az, ami épp a hetekben történt, hogy egy francia komódot vettem az Ecserén. Jaj, de jó! De jó. Filmcsapó, régi csapó. Nagyon jó. Tehát itt minden megtalálható az Ecserén, szó szerint minden megtalálható. A foci szobor. Jaj, de jó, ezt megveszem neked, ezt a fanyuszit. Hát ezt inkább ne, gyere, ez nem tetszik. Ilyen jó régi box kesztyűk, ez nagyon komoly. Föl lehet akasztani a visszapillantó tükörre a kocsiba. Ja, és akkor nem ki se látsz. Gyere, menjünk be. Jó Hello, napot! Sziasztok! Jöttünk, csak nézelődünk. Szabad csak nézelődni? Vásárolni is lehet. Semmi nem tiltja? Ó, milyen párbajpisztoly. Párbajpisztoly készlet. Ez csak ide a másik végén. És ez működik is? Ó, de komoly. Ó, de komoly. Az igen. Elöltöltős. Figyelj, 2 muskétes. Ez tényleg jó. Te például már annyi mindent vettél, hát te ugye kereskedsz is műtárgyakkal, de most mit keresel? Igazából konkrétan semmit nem keresek, hanem folyamatosan pásztázzal szemem a piacot, és hát ha meglátok valamit, vagy valamilyen különlegességet.
De szép az a, nézd meg, milyen szép az a pezsgős vödör. Azt megmutatod? Aha. Na, az például Tök jó. Mutatunk valamit, ami régi, de a mai világban is nagyon jól lehet használni, mert vannak akik, ezt megfigyelted Balázs, hogy vannak akik félnek a régi tárgyaktól, Igen. hogy a régi az már poros, olyan nem illik a mikorunkhoz, ez nagy a füleletől. Igen. Na, ez mikori lehet szerinted? Hát ez a 60-as évekből egy ilyen olasz pezsgőtartó. Én rájöttem, én szeretem a vázákat. Balázs, hát nem félted meg a műsorba, hogy én egy vázzal... Igen, de ilyen váza, mindig azt mert szeretem a virágokat is. Én nagyon szeretek virágot jó ember vásárolni. vagy. Az egy izgalmas dolog, amikor látsz itt egy ilyen fél lámpát, aminek hiányzik a búrája, igen, és én tudom azt, hogy az Ecserének egy másik üzletébe tudok venni hozzá búrát. Az egy nagyon izgalmas felfedezés, amikor két külön helyről tudsz összerakni egy tárgyat. Jó, de ahhoz sokat kell járni. Te már egy rutinos róka vagy. Ez nem agysebészet, és nem így született senki se. Járni kell, csinálni, és jó lesz. Valójában azt meg lehet tanulni, hogy az ember ne elveszve érezze magát egy ilyen piacon, és ne össze-vissza vásároljon, hanem elkezdjen ráérezni arra, hogy mi az, ami értékes, mi az, amiből kevesebb van. Abszolút, ez egy folyamat. Tehát minél tovább jársz, minél többet jársz, annál jobban tréningezed magadat, mint a sportba. Egy idő után kialakul benned egy szűrő, és nem mindannyiunkat ugyanaz érdekli. Vannak kollégák, akik teljesen máshogyat hajol le, mint én, mert mindenki a saját ízlése szerint tanul és fejlődik. Itt például ugye van egy világító maci, ez inkább dizájntárgy, ott vannak tonett székek, amik 100 éves székek. Igen. De hát nyilván azokból nagyon-nagyon sok van. Itt van egy fémjáték, ami ritkaság. Itt van például egy apáca munka, ugye? Aha. Ami viszont elég ritkaság. Zárda munka, igen. Vagy zárda munka, nem apáca munka, zárda munka. Szóval egyszerre itt van valami ázsiai, szóval egy olyan tárgy tengerbe csöppen bele az ember, amiben nem is olyan könnyű eligazodni. De épp ez a jó az Ecserébe, meg az egész piacozásba, hogy belemélyülsz és kimarkolsz egy-egy darabot. De jó, nekem ez tetszik. Nézzek, ezüst valószínűleg, vagy alpaka. Az nem, az ezüstözött. Ezüstözött. Onnan ismered meg ilyen nagyon messziről, tehát vissza egy pillanatra, ha lehajtod, akkor látod a kopásán, hogy ezüstözött volt, csak megkopott, azért és lett zöldes? Ott, ahol megkopott, ott zöldes lett, ott kijött. Zöldes lett. És mire például ez a teknős béka kis tároló, ez mire való volt? Hát az étel, tehát egy szervír. Valami kis, egy húsika, ott volt egy kis husi? Nagyon jó, nekem nagyon tetszik. Vannak nagyon értékes dolgok is, tehát hogyha valaki az arany ezüstre és az különböző drága kövekkel ékesített ékszerekre megy, azért olyat is talál. Abszolút, abszolút. Tehát itt tényleg minden van. Az alkudozásnak mik a szabályai? Az alkudozásnak az a szabály, hogy ha kimondasz egy árat vevőként, akkor az onnantól fix. És kimondtad az árat, és ha kitalálja az eladó, hogy annyiért vidd el, akkor el kell vinni. Tehát nem beszélsz össze-vissza, hogy adok érte ennyit, meg így gondoltam, meg úgy gondoltam. Ez egy nagyon komoly műfaj. Miért egyébként ott hagyhatod, nem? Játsszuk ezt el. Tehát, hogyha azt Kérj el érte. Tehát, hogy te vagy a vevő... Mennyit kérnél ezért? Igen, mennyit kérnék ezért? Hát én ezért kérnék egy 10 000 forintot. Add ide. Nem, ez egy nagyon szép tárgy. Kérjél érte 40-et. Jó. Kérek szépen ezért 40 000 forintot. 40 000. Dehogy is. Adok érte neked. Nem adok se. Na, 15. De ez nagyon ritka, de ilyet nem fogsz találni még egyet. De jó, de hát most kinek kell egy ilyen? 15. 15? Jó, akkor vidd el 15-ért és ennyi, és akkor most 15-ért nem, azt kell mondod, hogy 30 vagy valami. Közös boltot nem nyitok veled. Nagyon jó program a bolhapiacozás, kiknek ajánljuk? Mindenkinek, tehát legkisebb gyerektől az idős emberekig, kutyával, családdal. Babakocsit is be lehet tolni. Abszolút. Úgyhogy próbáljátok ki, ez tényleg egy jó szórakozás, és nagyon jó büfék vannak, például mi most lángosozunk. Szigorúan. Kolbász, egyéb, úgyhogy jó étvágyat, jó szórakozás, jó bolhapiacozás. Sziasztok!